látni, és el is hallgattam. Miért? Na, az banán. Miért? Levél. Miért? Banán fa. Banánfa, igen. Ez egy tengerfa, ahol banánok és fák vannak. Ahol itt vannak rajta banánoskák, egyet rajzolok rá, hogy tényleg úgy jönnek a banánok. Jó, ott van banánok, jegyet meg, hogy az ilyen. Ki tudja, én tudom, mi ez van rá. Ez mi? Hajó. Ez mi? Madár. Azt úgy hívják, csinál. Jó, csinálj. Jó, hogy madár, végül is madár alakja van. Ez mi?